Essegyünk el, testvérek, imádkozzunk. Urunk, mi is valljuk itt a földön is már, amit a mennyei seregek is vallanak majd. Hiszük, most is vallanak, hogy méltó a bárány, hogy vegyen tisztességet, dicséretet, hatalmat és erőt. Dicsőítünk és magasztalunk téged, Jézus Krisztus, megkoronázott királyunk, aki viselted a keresztet és viselted a tövis koronát, helyettünk és érettünk. Köszönjük te neked, hogy az evangélium fényébe ébredhettünk fel erre a mai napra is, és köszönjük te neked, hogy nem csak a te általad csodálatosan megteremtett nap világít ránk, hanem a te dicsőséged is világít, a világ világossága is világít, és kérünk téged, hogy a mi szívünket is világosíts meg, Urunk, hogy hadd ragyogjon bennünk is az evangéliumnak a fénye, a te dicsőségednek a fénye, hogy betöltsön bennünket örömmel, békességgel a te jelenléted. Nagyon kérünk téged, hogy áld meg a te igédet, melyet olvasunk, megvalljuk, hogy magunk értelmével nem sokra megyünk. Ha te ígédet olvassuk és magyarázzuk, de a te lelked csodát tud tenni, tedd meg most is ezt a csodát, hogy a gyarló emberi szavakat változtasd át a te ígéddé, élő és ható ígéddé, amely gyógyítja lelkünket, testünket és erőt ad nekünk ma is. Hallgass meg könyörgésünket Jézusért. Amen. Kedves testvérek, a ma reggeli igénk a Máté írása szerinti evangéliumban olvasható. A 27. fejezetben, Máté 27, 38. versétől az 50. versig terjedő szakaszt olvasom. Máté 27, 38-tól 50-ig. Akkor megfeszítettek vele együtt két latrot, egyiket jobb kéz felől, a másikat bal kéz felől. Az arra menők pedig szidalmazták őt, fejüket hajtogatván és ezt mondván, te, aki lerontod a templomot és harmadnapra fölépített, szabadítsd meg magadat, ha Isten fia vagy, szállj le a keresztről. Hasonlóképpen a főpapok is csúfolódván az írástudókkal és a vénekkel egyetemben ezt mondták, másokat megtartott, magát nem tudja megtartani. Ha Izrael királya, szálljon le most a keresztről, és majd hiszünk neki. Bízott az Istenben, mentse meg most őt, ha akarja, mert azt mondta, Isten fia vagyok. Akiket vele együtt feszítettek meg a latrok is, ugyanezt hányták a szemére. 6 órától kezdve pedig sötétség lett, mind az egész földön 9 óráig. 9 óra került pedig, nagy fennszóval kiállta Jézus mondván, Éli, Éli, láma sabaktáni, azaz én Istenem, miért hagytál el engemet? Némelyek pedig az ott állók közül, amint ezt hallották, mondának, Íjést hívja ez. És egy közülük azon a odafutamodván egy szivacsot vett, és megtöltvén ecettel, és egy nátszára tűzvén inni adott neki. A többiek pedig ezt mondták, hagyd el, lássuk, eljön-e Illés, hogy megmentse, megszabadítsa őt. Jézus pedig ismét nagy fennszóval kiáltván kiadta a lelkét. Kedves testvérek, a ma reggeli ige szolgálatnak ezt a címet adtam, a viharok ura viharban. Azt mondtuk az eddigi vihar történetekről, hogy ezek a vihar lecsendesítési csodák jelek voltak. És ezek a jelek a viharok mögött álló valóságra mutattak. Ezek a viharok természeti viharok voltak,
melyekben embereket láttunk reszketni, félni, kétségbe esetten kiabálni. És láttuk a viharuk urát, Jézust, aki isteni hatalommal parancsolt a természet erőinek. Érthető, hogy szinte minden vihar történetnek a vége az, hogy megkérdezik a Jézus tanítványa, hogy kicsoda ez. Kicsoda ez a Jézus tulajdonképpen. És ezt sokan kérdezik azóta is. Kicsoda Jézus. És sokféle válasz hangzik erre a kérdésre. Válasz adnak rá a világvallások követői. A muzlimok is beszélnek Jézusról. Ők is megmondják, hogy kicsoda Jézus. A zsidók is beszélnek Jézusról. Nekik is van válaszuk arra, hogy kicsoda Jézus. Az ateisták is beszélnek róla. És ők is mondanak egy választ, hogy kicsoda ez a Jézus. A magukat keresztjénnek valló vallásos emberek, történészek, filozófusok, mindenki ad valami választ erre, hogy kicsoda Jézus, vagy kicsoda volt Jézus. Érdekes lenne itt is egy tesztet csinálni, hogy válaszoljon mindenki erre a kérdésre, hogy szerinte kicsoda Jézus. Mi szeretnénk erre a kérdésre választ adni az ígéből. Az ígéből. Testvérek, erre máshonnan hiteles választ adni, hogy kicsoda Jézus, nem lehet. Csak az ígéből. Mert az íge maga Jézus. Most is hallottunk egy történetet, olvastam egy történetet, biztos mindannyian jól ismeritek ezt a pasió történetet. De miről is olvasunk itt most? Ebben a pasió történetben. Most egy olyan viharról olvasunk, amely nem a természetben támadt, nem tengeri vihar volt, nem homokvihar, nem cunami, hanem egy olyan kozmikus méretű szellemi-lelki viharról olvasunk itt. Aláhúzom, szellemi-lelki viharról, amely a láthatatlan világból indult ki. Ezt nem a természet erői váltották ki, ezt a vihart. És ennek a viharnak ismerjük a nevét is, amelynél nincsen nagyobb vihar. És így nevezhetjük, hogy az igazságos, szent Isten haragjának a vihara. Az igazságos és szent Isten haragjának, vagy szent háromság haragjának a vihara. Úgy is nevezhetjük, hogy ítélet vihar. Ennél nincsen nagyobb vihar, testvérek. A világ mindenségben, mint az Isten haragjának és ítéletének vihara. Nagyobb vihar volt ez, mint az egyébként félelmetes vízözön. Vagy bármilyen más csillagközi katasztrófa. Azt is tudjuk, hogy ez a vihar bizonyos szempontból még meg fog ismétlődni. Péter levelében olvasunk erről, talán azt is ismerjük, a Péter levelének az igéjét. A 2 Péter 3.10-ben az Úr napja pedig úgy jön majd el, mint éjjeli tolvaj, mikor az egek ropogva elmúlnak, az elemek pedig égbe felbomlanak, és a föld és a rajta lévő dolgok megégnek. Tehát ez a kozmikus méretű vihar, ez a félelmetes vihar, ez most egyetlen személyre zúdul. Ezt olvassuk a Bibliában. Egyetlen személyre zúdul. És ez a személy
Jézus Krisztus. Figyeljük meg a szenvedés történetekben, hogy Jézus mindig egyedül van. Mindig. Mindenki elhagyja. Egyedül áll ebben a viharban, senki nem áll mellette, nem emberekre zúdul ez a vihar, és megdöbbentő, szabad így mondanom, emberileg is a szenvedő Jézus abszolút magánya. Még a kivégzett latrok is szembefordulnak vele. Senki nincs mellette. És ebben a viharban derül ki igazán, hogy kicsoda Jézus. Itt derül ki igazán. Aki nem ismeri ezt a történetet, és nem érti a szenvedés történetet, amiről itt az ige beszél, az az ember nem fog tudni soha választ adni arra a kérdést, hogy kicsoda Jézus. Hogy kicsoda az igazi Jézus. Ennek az isteni ítéletviharnak a hullámait csak részben láthatjuk, a felolvasott passió történetben. Ha valaki nem ismeri, hogy a passió történet, tehát a Jézus szenvedés története mögött mi van, az abszolút értetlenül fogja szemlélni ezt az egész történetet. Aki nem érti, hogy mi van mögötte. Gondolom, hogy talán majdnem mindjárt láttátok a Mel Gibson filmjét, a passiót. Aminek egyébként ugye mindig elmondom, hogy címe nem ez. The Passion of Christ. Ez az eredeti címe. Csak itt lehagyták Magyarországon. Tehát a Krisztus szenvedése. Nem önmagában a szenvedésről van szó. A Krisztus szenvedéséről van szó. És ha valaki ezt a filmet megnézi, amit én magam részéről meg kell mondjam, hogy zseniális filmnek érzek, mégpedig azért, mert abszolút kijön belőle az, hogy nem érthető, egyáltalán nem érthető a legmerészebb emberi logikával se az, hogy miért kínozzák meg ilyen szadista módon Jézust. Ez így érthetetlen, hogy miközben betegeket gyógyít, halottat támaszt, békességet, gyógyulások áradnak és támadnak körülötte, senkit nem bánt, mindenki felé szeretettel fordul, és valami érthetetlen, szadista módon támadnak rá, és verik össze. És a vérveszteségtől tántorgó Jézusnak, akit ugye megkorbácsoltat Pilátus, amely önmagába véve egy ilyen korbácsolás hihetetlen vérveszteségekkel járt, viszi a keresztet, és senki nem segít neki. Senki nem segít. Az ember azt gondolná, hogy hát azért mégis akadna talán egy-két ember, akinek meggyógyította a gyerekét, vagy visszaadta az egészségét, vagy aki segített, vagy kiűzte belőle az ördögöt. Hát talán azok most odaállnak, hogy valami segítenek rajta. Nem. Van egy ember, a Cirénei Simon, akit kényszerítettek. Ez ágában se volt szegénynek segíteni. Ment hazafele, gondolom fáradtan a mezőről, és kényszerítették, ki tudja, hogy mivel kényszerítették. Lehet, hogy kapott egyet-kettőt a római katonáktól, és kényszerítik, hogy Jézuson segítsen. Aztán kiviszik a Golgotára, és oda feszítik, följegyzik a Szentírás a két lator közé. Még annyi kegyelem sincs a számára, Jézus számára, hogy azt mondják, hogy hát külön valahol ott, már mégsem ezzel a két csirkefogóval. Valahogy külön.
Talán ő legyen az első számú vádlott. Nem. Szó szerint teljesedik, vagy a bűnösök közé számoltatott. Be kell neki állni a sorba. A társadalom söpredéke közé. Testvérek, ennek üzenete van, ne felejtjük. Ennek komoly üzenete van, hogy Jézus a két lator között van. Ez is ugyanolyan gazember, mint a többi. Ez is ugyanolyan söpredék, mint a többi. Rázúdul tehát Jézusra az ítélet félelmetes haragja, és miközben haldoklik a kereszten és kapkodja a levegőt, tudjuk, hogy nem akarom megismételni, hogy mivel járt a keresztefeszítés, egy állandó levegő után kapkodott, mert elfogyott, és amikor föl pipiskedett egy kicsit a szegekre támaszkodva, vagy kis levegőt kapjon, utána megint visszazökkent, akkor haldoklik egy ember, és elkezdik csúfolni. Elkezdik csúfolni. Hát mondjuk, szoktam mondani, azért mondjuk mégis az utcán haldoklana valaki, mégis tisztelettel. Kinek jutna eszébe az, hogy odálljon a szegény szívni? Kinek jutna eszébe? Még csak a részvét szavai sem juthatnak el hozzá. Szálljon le a keresztről, mondják neki. És el tudom képzelni, ez nem szerepel a Bibliában, de el tudom képzelni, hogy talán Mária és János, akik ott állnak csendbe, titokban arra gondolnak, hogy hát de megérdemelnék ezek, hogy leszálljon most a keresztről. De jó lenne, ha leszállna most a keresztről. És bosszút állna, és megmutatná a hatalmát. De nem száll le. Nem tudok gondolkozni a János fejével, meg a Mária fejével, de lehet, hogy én is azt gondolnám, hogy hol van most az Isten? Na most, hol van az Isten? Hol van az az Isten, akiről ez a Jézus beszélt? Akiről Jézus olyan tisztelettel beszélt. Az én atyám. Az én mennyei atyám. Akinek engedelmeskedett, mint halálig. Hol van most? Hol van most az igazságos Isten? És miközben haldoklik, elhangzik ajkáról az ismert mondat, éli, éli, lama sabaktáni, én Istenem, miért hagytál el engemet? Testvérek, ez egy sokak által nem jól értett, és félre értett, pontosabban félre magyarázott ige. Az igaz, hogy Jézus egyedül függ a kereszten. De ne feledjük el, hogy Jézus, amikor ezt mondja, hogy éli, éli, lama sabaktáni, mit csinál? Nem más csinál, nem mást, mint idézi a prófétát, a Zsoltárt. A messiási Zsoltárt. Amely arról beszél, hogy mit fog mondani majd a messiás a kereszten. Mit fog majd mondani? Azt se feledjük el, hogy ebben a pillanatban, amikor Jézus ezt mondja, a jeruzsálemi templomba bemutatják az áldozatot, és ugyanez hangzik el, idézik a jeruzsálemi templomba. A páska ünnepen idézik a messiási mondásokat, zsoltárokat. Én Istenem, miért hagytál el engemet? És nem veszik észre. Ez most beteljesedett. Egy kilométerrel arrébb. A Golgotán. Kétségtelen, hogy érzi Jézus, átéli az egyedüliségnek a szörnyű állapotát, és a halál beáll, bekövetkezik. Jézust elnyeli a vihar. Elnyeli a vihar. Mégis, hogy itt nem egy igazságtalan, téves ítélet alapján
végrehajtott ítéletről, kivégzésről van szó, hogy itt nem akármi történt, annak van külső jele, a külső jele a sötétség, földrengés, azt olvasjuk, hogy sziklák megnyíltak, megrepettek, sőt, halottak, föltámadtak. És ez csak újra felveti a kérdést, hogy kicsoda akkor ez a Jézus. Kicsoda ez a Jézus. A válaszhoz közelebb segít bennünket, hogy János, a szeretett tanítvány, az egyetlen tanítvány, aki ugye végig kísérte Jézust távolabbról, följegyezte Jézus utolsó szavát. János. János 19.30. Ő egészen közel volt Jézushoz, hallhatta, amint Jézus ezt mondja, elvégeztetett. Elvégeztetett. És hadd hívja fel a figyelmet, hogy egyebek mellett ez a kifejezés, ez a mondat, vagy ez a szó, egy rejtélyes szó, amit biztos, hogy nem értettek a tanítványok se ott, János se, Mária se. De a Szentlélek gondoskodott róla, hogy lejegyzésre kerüljön, hogy feltegyük a kérdést, hogy mi végeztetett el? Mire mondja Jézus azt, hogy elvégeztetett? Mi végeztetett el? Tudjuk a választ, az végeztetett el, amiről a proféták évezredek óta beszéltek. Az végeztetett el, amiről évezredeken vagy évszázadokon keresztül a bárány áldozat, minden bárány áldozat beszélt. Ez végeztetett el. Minden bárány áldozat, amelyet valaha bemutattak, előre mutatott arra valakire, aki majd jön, aki, mint a bárány viselte, az áldozati bárányok viselték az áldozatot bemutatók bűneinek a következményeit, az ítéletet. Ezért kellett a vériket kiengedni. Ezért kellett megölni, hogy egyszer jönni fog majd valaki, aki elviseli a bűnös emberek helyett Isten jogos ítéletét. Isten jogos ítéletét. A Golgotán felállított kereszten olyan valaki szenved, akiről a proféták évszázadokon keresztül szóltak, aki mint helyettes bárányáldozat jön, hogy elviselje az isteni ítéletet. Hogy elviselje ezt a szörnyű vihart a bűnös emberek helyett. Szeretném felhívni a figyelmet, hogy az új szövetség szinte mindenhol, legalábbis nagyon-nagyon, a legtöbb túlnyomó részt, a legtöbb helyen, amikor a helyettes szót használja, ez egy jogi kifejezést használ, ez egy jogi kifejezés volt. Ez, hogy helyett. Helyett. Tele van vele az új szövetség. Krisztus szenvedett a bűnös ember helyett. Amit én érdemeltem volna, ő viselte el. Kedves testvérek, ezt is világosan kell látnunk, hogy Jézus az ítéletet szenvedte el. Az ítéletet szenvedte el helyettünk. A Golgotán tehát nem egy véletlenszerű esemény történt, nem egy sajnálatos félreértésből fakadó tragédia, hanem ott maga a fiú Isten függ a kereszten, aki megjelent Jézus Krisztusban. Ennek az egész
ügynek, a helyettes áldozatnak, a golgotai keresztnek a lényege és az egész folyamat, ez nem a főpapoktól indult ki, testvérek. Ha onnan indult ki, vagy onnan indul volna ki, akkor félelmetes lehetne ez az egész dolog, de nem lenne, hogy mondjam, túl nagy súlya ennek az ítéletnek. Hát, tévedésből, mást is megöltek már tévedésből. Mást is végeztek ki tévedésből. De itt másról van szó. Amikor Péter prédikál az első pünkösdön, Cselekedetek 2:23, az első pünkösdön, Jézusról beszél, és a következőt mondja Jézusról az első pünkösdi beszédében, amire aztán később megtér 3000 ember. Cselekedetek 2:23, azt, itt Jézusra mondja ezt, aki Istennek elvégezett tanácsából és rendeléséből adatott halálra, figyeljük, Istennek elvégzett tanácsából és rendeléséből adatott halálra, megragadván gonosz kezeitekkel keresztfára feszítve megöltétek. Nektek is van felelősségetek, de itt, mondja Péter, de itt sokkal többről van szó. Isten elvégzett tanácsából. Megismétli szinte ezt a gondolatot később, a Cselekedetek 4:27, ez meg a gyülekezetnek az imádsága. Cselekedetek 4:27-28, mert bizony egybegyűltek a te szent fiad a Jézus ellen, akit felkentél, Heródes és Pilátus a pogányokkal és az Izrael népével, hogy véghez vigyék, amikről a te kezed és a te tanácsod eleve elvégezte, hogy megtörténjék. Eleve elvégezte. A bámással azt mondja Péter, hogy bárány megöletett a világ alapjainak felvettetése előtt. Itt valami hatalmas, kozmikus, az egész világ mindenséget érintő eseményről van szó, amikor a Jézus keresztjének és szenvedésének a történetéről olvasunk. Jön valaki, Isten eleve elvégzett tanácsából, aki a kígyó fejére tapos, és helyettünk elszenvedi az ítéletet. Testvérek, olyan értelembe véve, ahogy mi gondoljuk sokszor, nincs bűnbocsánat. Mi úgy gondoljuk, hogy a bűnbocsánat az úgy zajlik, hogy megbánom a bűneimet, és hát Istenem, bocsásd meg. Isten meg azt mondja, na jó, van, rendben van, koma. Akkor spondját rá. Spondját erre az egész ügyre. Megláttad, stb. De testvérek, felejtsük el ezt a fajta logikát. Felejtsük el. Bocsánatot kérek, nem akarok senkit megbántani, ez a pápista kovász. Egy pápista kovász, ez a logika. A Bibliának nem ez a logikája. A Biblia szerint ilyen, hogy bűn büntetlenül nem marad, testvérek. Nem marad. Semmilyen bűn nem marad büntetlenül. Csak a különbség az, vagy a kérdés az, hogy én viselem el, vagy Krisztus viseli el. Vagy Krisztus viseli el. És ha Krisztus odaáll, a felkent Krisztus odaáll, hogy ő elviseli az Isten haragjának a viharát helyettem és érettem, akkor rázúdul ez a harag. Mert az isteni igazság, mert Isten nem csak szerető Isten, hanem igazságos és szent.
és ennek harmóniába kell lenni az igazságának, a szentségének és a szeretetének. Ennek abszolút harmóniában kell lenni. Ez a harmónia nem borulhat fel, testvérek. Nem borulhat fel. Ez a Szent Háromság belső harmóniája. Az Atya, Fiú, Szentlélek belső harmóniája, amelyik harmóniát megzavart a bűn. És ennek helyre kellett állni. És ennek a helyreállásnak az ára Krisztus áldozata volt. A te bűnöd és az én bűnöm is, jól értsük, nem akkor bocsáttatik meg, amikor én megbánom azt. Ott a Golgotán bocsáttatott meg. Én itt ma, aki ma élek, csak elfogadom, el tudom ezt fogadni, ami engem bűnbánatra indít és összetör, és megtérésre indít. Nem a galileai tenger lecsendesítése volt tehát az igazi csoda, hanem az, hogy Jézus elszenvedi az isteni harag viharát, és nem lép ki ebből a viharból. Nem száll le a keresztről. Ezt az ember bűne által kiválasztott vihart életével és halálával csendesítette le. Erre ember nem képes, erre csak maga Isten volt képes. Ha tehát tudni akarjuk, hogy kicsoda ez a Jézus tulajdonképpen, a Golgota viharában találjuk meg erre a kérdésre az igazi választ. Ez a halál a világtörténelem leggyőzelmesebb halála volt. Meghalt, elviselte az engem jogosan fenyegető ítéletet azért, hogy nekem soha ne kelljen ítéletre mennem. Soha. Soha. Aki hisz a fiúban, örök élete van. Aki ezt hiszi, tudnék a fiúról. Annak örök élete van. És ennek az elhívésére biztat bennünket az ige. János 3.16 úgy szerette Isten a világot, hogy az egyszülött fiát adta, tudnék a keresztre, hogy aki hisz ő benne, aki hisz ő benne, nem mondja, hogy mindenki fog hinni benne. Na, aki hisz ő benne, el ne vesszen, hanem örök élete legyen, mert aki hisz benne, annak örök élete van. És ez a mi hitünknek a drága kincse. És erre vigyázzunk. És ezt ápoljuk. És ezt erősíti bennünk újra meg újra Isten szent lelke. Legyen érte áldott az ő neve. Amen. Testvérek, tartsunk újra ima közösséget, csendesedjünk el, és aki tisztelelke imádságra indít, az mondja el imádságát az Úrnak.